Sziasztok! Szeretettel üdvözöllek benneteket ezen a mai gyakorláson. Ez egy 6 hajóga gyakorlás lesz középhaladók részére, de kezdőknek is adok támpontokat, mivel megnézzünk majd egy egyensúlyozó és egy kartámaszos ászanát. Itt a kezdőknek is adok majd lépéseket, hogy hogyan tudnak hatékonyan belemenni ezekbe az ászanákba. Úgyhogy bátran nézzétek meg kezdőgyakorlóként is, hiszen valahonnan el kell indulni, hogyha szeretnétek ezeket megtanulni. Az egyik egyensúlyozó ászana az a paradicsommadár lesz, a másik kartámaszos pedig a bujjapidāsana. Úgyhogy előtte megnézzünk majd napüdvözleteket, egy kis bemelegítést, és végén pedig levezetünk. Úgyhogy gyertek is a matracotok elejére, csípőszéles terpezben, álljatok, és figyeljétek meg a légzéseteket, gördítsétek hátra a vállatokat, félig hunjátok be a szemeteket, nem kell teljesen, nehogy elveszítsétek az egyensúlyotokat, így az álló helyzetben, és csak lélegezzetek, figyeljétek meg a légzést. Melyik területről veszitek a levegőt, hasból, mellkasból, ne befolyásoljátok, csak lélegezz. Csak figyelj! Jó, majd engedd el lassan ezt a természetes légzésfigyelést, és csinálunk egy pár álló gerinc hullámot belégzésre. Homoríts, vidd előle a mellkast, kilégzésre domboríts, vidd hátra. Belégzés, homorít, előre, kilégzés, hátul, domborít. Belégzés, homorít, kilégzés, domborít. Mozhatod a karokat is, belégzés, kilégzés. Belégzés, kilégzés. Mélyítheted is a hullámot, jöhetsz lejjebb, hátrébb. Belégzésre, kilégzésre, domborít. Áramolj ezzel a mozgással, legyen ez egy mozgásos meditáció, egy mozgásos légzőgyakorlat. Figyelj a légzésedre. Jó, majd cserélj irányt, belégzés, homorítva megy le, kilégzés, domborítva fel, tárd a mellkast fel, belégzés, homorít le, kilégzés, domborítva fel, belégzés le, kilégzés fel, tárd a mellkast, belégzés, kilégzés. Jó, majd gyere, keresd magadnak egy szabad falterületet, támaszkodj meg a falon, megpróbálom, hogy látszódjon is valamennyire. Sőt, hát így állok. Jó válmagasságban a kéz, és próbálj meg egyik irányba átbújni a kezed alatt, majd a másik irányba vissza. Jó, elmozdulhat egyébként a kéz, ez úgysem tudod odaszögelni. Ne arra figyelj, csak arra, hogy hogyan mozog a vállad, mellkasod. Jó, és ugye a kéztől is forgolódik. Jó, majd jöhet a másik kéz. Jó, ezzel nagyon szépen előkészíted a válladat, mindenféle vállakat, karokat megterhelő pózokhoz, vagy bármilyen olyan sporthoz, ami elég igénybe veszi a vállat. Nagyon jó, bemelegítheted vele. Jó, majd, hogyha megvagy, gyere a matracod elejére, Tadassanába helyezkedj el,
Göd is hátra vállakat, nyújtózz lefelé kézujjakkal, fejtetővel felfelé, egyenes tesz le. Nyaki szakasz, medencét, billentsd magad alá. Lélegezz, zárt állásban vagyunk. Jó. Majd belégzésre emel a kar, kilégzésre dönts előre. Belégzés, emel a fej, kilégzésre jobb lábbal lép hátra, majd a bal lábbal deszka, babapóz, belégzésre 8 pont tartáson keresztül, felfelé néző kutya, majd lefelé néző kutya, nyújtózz bele, belégzés jobb láb előre, majd a bal, kicsit nézz fel, dönts, majd belégzés, gyere föl, kilégzés, Samastiti, belégzés, emel a kar, kilégzés, dönts a lábadra, belégzés, nézz fel, kilégzés, bal lábbal lép majd, jobb lábbal, babapóz, belégzés, 8 pont tartáson keresztül, felfelé néző kutya, kilégzés, lefelé néző kutya, nyújtózz bele, belégzés, bal láb elő, majd a jobb, nézz fel, nyújtsd a gerincet, kilégzés, dönts rá, belégzés, gyere fel, kilégzés, Samastiti, belégzés, nyújtózz felfelé, kilégzés, elülj a lábadra, belégzés, nézz fel, kilégzés, lép hátra jobb lábbal, majd a ballal deszka, babapóz, belégzés, felfelé néző kutya, kilégzés, lefelé néző kutya, belégzés, jobb lábbal lép előre, majd a ballal, nyújtózz meg, kilégzés, dönts, belégzés, nézz fel, kilégzés, Samastiti, belégzés, nyújtózz felfelé, kicsit dönts hátra, kilégzés, nyújtózz lefelé, belégzés, emel a fej, kilégzés, bal lábbal hátré, majd a jobbal deszka, babapóz, 8 pont, felfelé néző kutya, majd lefelé néző kutya, belégzésre, bal láb elől, majd a jobb, nézd fel, kilégzés, hajolj rá lábadra, belégzés, nyújtózz, kilégzés, Samastiti, és egy kicsit erősebb napüdvözlet jön, belégzés, nyújtózz, kilégzés, dönts, belégzés, nézz fel, kilégzésre lépj vagy ugorj hátra, Chaturanga, belégzés, felfelé néző, kilégzés, lefelé néző kutya, és most benne maradunk a lefelé néző kutyában egy kicsit, nyújtózz meg, hátrafele, told hátra magad a kezed segítségével, és gyere fel lábújhegyre, úgy, hogy nyújtva van a térd. Jó, és próbálj meg szépen, lassan, óvatosan lefelé törekedni a sarkadnak, úgy, hogy közben nyújtva van a térd. Jó, hogyha ez nehezedre esik, vagy nem tudod letenni a sarkadat, akkor támaszd meg a falon a sarkad, és próbáld meg nyújtani a térdedet. Nagyon jó a stabil támasz ilyenkor, hogyha úgy érzed, hogy nem megfelelő a lefelé néző kutya, vagy nem tudod letenni a sarkadat, nem tudod nyújtani a térdedet, akkor csak támaszd, ha nincs joga téglád, amit a sarkod alá tennél. Jó? Majd nézz a kezeid közé, és belégzésre ugorj, vagy lépj előre. Nyújtózz meg, kilégzés, dönts. Belégzés, emel a kar,
kilégzés, szamasztiti. Jó, ugyanez. Belégzés. Fel. Kilégzés. Dönts. Belégzés. Mész fel. Kilégzés. Lépj, vagy ugorj hátra. Csaturanga. Belégzés. Felfelé nézve. Kilégzés lefelé nézve. És ugyanígy. Gyere lábújhegyre. Told hátra magad kezét segítségével. Majd szépen, óvatosan kezd el lefelé nyújtózni a sarokkal. Nyújtsd a térdedet. Lélegezz. Belégzésre emel a fej, majd ugorj vagy lép a kezek közé. Mész fel, dönts, majd gyere fel, kicsit dönts hátra, és szamasztiti. Jó, és most gyere egy csípőszéles terpezbe. Tedd a karokat farokcsontra, és próbálj meg kicsit hátradőlni. Gördítsd hátra a válaidat, úgy, hogy a medence elől marad, de ne told nagyon előre. Ezt, hogyha neki támaszkodsz a falnak, de nagyon szépen meg lehet csinálni. Nem kell nagyon hátradőlni, csak annyira, amennyire érzed, hogy még nem hajlik be a tér. Jó. Majd gyere vissza, és ugyanúgy marad a csípő széles terpesz, csípőn a kéz, és óvatosan, egyenes derékkal dönts le. Jó, és próbáld meg berakni a tenyered a talpárnához, talpárn alá, belégzésre nyújtózz fel. Jó, hogyha ez nem megy, fogj egy céget, avagy kettőt. Jó? És támaszkodj rá, nyújtóztasd meg derekadat. Jó? Olyan magas állítsd, ameddig tele tudsz jönni. És egyenesen tudod tartani a derekad, ha megy, akkor pedig próbáld meg az előzőt, amit mondtam, és szépen dönts. Fejtetővel törekedj lefelé. Jó? És nem a sarkon van a testsúly, tehát nem itt hátul, hanem szépen elő. Próbálj nyújtani a térdet. Lélegezz. Belégzésre nézz fel, engedd el a tartást, majd kicsit nyisd szélesebbre ezt a terpeszt, és próbáld meg kicsit beljebb jönni a kezekkel. A sarkak irányába. Próbáld meg még mindig nyújtani a térdet, amegy. Jó, majd próbálj meg így rálépni az ujjaidra, sarokkal. Jó, itt már lehet hajlítva a térd. Jó, majd szépen engeded a tartást, tedd csípőd a kezed, és hajlított térden nyugodtan bejöhetsz. Jó. Megnézzünk egy trikonaszanát. Gyere át széles terpezbe. Lesz majd jók a téglára. Előlévő lábfej matrac fele. Hátul lévő lábfej egy kicsit megverett fogva. Kicsit jobban megdöntöm ezt a kamerát, mert nem látni annyira dolgokat.
a lényeget. Jó, jogatégla a lábfej, a belső talpján mellett. Jó, egy vonalban vannak a lábak. Nyújtózz el, majd dönts. És jobb karral nyújtózz felfelé. Lélegezz. Majd felégzésre gyere fel, és lábcsere, oldalcsere, tégla belső talpjánél, lábak helyzete nem változik, csak átforgatnak lábfejek, nyújtózz, majd dönts le, és nézz a bal kéz irányába, felfelé. Érezd, hogy kicsit csavarsz hátra a mellkassal, nyújtózz egy kicsit hátra, fel. Belégzésre. Gyere fel, majd lép előre, szamasztitik. Jó. Lépj hátra jobb lábbal, virabhadrászrába. Bal tért hajlít, jobb lábfej kicsit 45 fokba zár. Jó. És jobb csípőlapáttal törekedj előre, és emel a kar. Nézz a kar irányába. Süllyedj lefelé, egyre jobban. Térd ne menjen a lábfej elé. Majd tárd a mellkast. Lélegezz. Jó, majd kilépzésre hozd a belső talpéhez megint a téglát, vagy a tenyeredet. Forgasd felfelé a csípőt, jobb csípőt, és nyújtózz felfelé jobb kézzel. És lélegezz. El is viheted a füled mellett a kezedet. Jó? Hogyha ez könnyűnek bizonyul, akkor, és szeretnél megpróbálni, akkor megpróbálhatod, hogy hátul kulcsolod a kezeidet. És nézel a jobb vállad irányába. Kellemes mellkasnyitás. És lélegezz. Jó, majd engedd el a tartást. Gyere fel. És menj át a másik oldalra, én most lábat cseréltem, csak hogy jobban látszódjak. Jó? És hajlítsd jobb lábadat. Bal láb fel, kicsit előre néz. Gyere fel. Szintén virabhadrászol egybe. Lélegezz. Majd tárd a mellkast. Mellkasnyitás. Próbáld meg hátul nyújtani. Térded el. Majd gyere, támaszkodj. Jobb a téglára belül, vagy a talajra, ahogy neked jó. És nyújtsd a bal karoddal. Érezd ezt az oldalsó nyújtózást. A kezed mindenképpen a vállad alatt legyen, úgy told magadat. Vagy nyújtózz el a füled mellett. Vagy hogyha nagyon érzed magadban az erőt, akkor megnézheted a kulcsolást. Lélegezz. Jó, majd, amit elfelejtettem mondani a másik oldalon, az itt az, hogyha kulcsolsz, akkor próbálj meg így kicsit így elemelni a hátsó lábadat. Csak egy kicsit. Jó, majd visszatérünk a másik oldalra, és megnézzük ugyanezt a másik oldalra. Tehát felveszed a
kulcsolást, és egy kicsit hát viszed a súlyt az előlévő lábra. Jó, gyere fel nagy terpezbe, majd Samastitihi. Jó, nagy terpezbe lépj, csípőn kész, sarkok egy vonalban, nézz felfelé, majd hajlíthatod itt még a térden, figyelj arra, hogy gerinc egyenes legyen, és rakhatsz egy téglát a fejed alá, ha nem ér le a fejed, kezedet rakd egy vonalban a sarkakkal, és hogyha érzed, nyújtsd a térdedet. Ha nem kell a tégla, akkor vedd ki, és úgy próbáld meg fejtetőt a talaj felé közelíteni. Most a térden lélegezz. Majd óvatosan emel a fej. Hajtsd egy kicsit a térden. Gyere fel, kiinduló helyzet. Most pedig kulcsolt hátul a karokat, és mellkasnyitás fog következni. Nézz fel, és szintén hajlíthatod a térdet, amíg leérsz. Jó, és már leértél, akkor próbáld meg kulcsolt kezedet lefelé vinni magad mögé. Lélegezz. Majd a következő belézésre gyere fel, kiinduló helyzetbe, és Samastitihi. Jó, és most fordulok a kamera irányába, csak hogy láss. Most megnézzük az egyensúlyozó pózunkat, ászanánkat. Tehát, amit az elején is gyakoroltunk, döntés. Kicsit hozd csípőszélesnél nagyobb terpezbe a lábadat, nem kell túl nagy terpezbe. Próbáld meg hajlítani a jobb térdet, és áthozni a jobb karodat a térded alatt, majd bal kézzel nyújj, és kapd el a jobb kezedet. Kulcsolj. Jó? Tehát így nézett ki hátul. Jó? Majd próbálj meg traverzálni, egyensúlyozni a bal lábadra, és próbálj meg felállni. Jó, hogyha már ez is nagyon szuperül megy, nyújtsd a bal térdet, és rányújthatsz a jobb lábra. Spiccelj. Majd ugyanígy jössz ki, ne engedd el hirtelen a tartást. Szépen, óvatosan engedd el. Most egy kicsit gyere le mellászanában, hogy megpihenj. Egy idő után ez már pihenés lesz, tehát igen, érdekes, hogy bizonyos ászanák már pihenésnek számítanak egy idő után. Hogyha nem ér el a sarkad, akkor jóga tégla, vagy valamilyen emelvény, hogy ne kelljen így tartani, mert ez nem pihenés. Jó, minden kicsit rázadod a karodat, és ezért egy jó kis egyensúlyozó póz, néhány fejkőzés, jó nehéz egyébként. Nem a legegyszerűbbet hoztam, de ezt is el kell kezdeni valahol. Jó, és akkor a másik oldal. Bal kar megy át a hajlított bal láb alatt. Megpróbálod elkapni? Itt is maradhatsz egyébként, nem kell minden áron feljönni. Ezt is gyakorolhatod. Ha megy, akkor terhelj át. Jobb lábra. Nyújtsd a jobb térdedet. Jó, és hogyha már ez is megy, csak és kizárólag akkor nyújtsd rá a bal lábra. Paradicsommadár. Majd ugyanúgy szépen, óvatosan gyere ki belőle. Jó, és megint egy mellászana.
kicsit ülj be, majd homoríts, domboríts, homoríts, domboríts, homoríts, belégzés, kilegzés, be, és ki. Jó, majd lép hátra óvatosan deszkatartásba, és kicsit benne maradunk ebben a deszkában, és megnézünk néhány erősítést, de csak ilyen statikusat. Most nem lesz olyan mozgalmas. Átjövünk a jobb oldalra, jobb kart tartjuk. Jöhetsz fel a bal kezed, elől is lehet a lábad, vagy le is rakhatod így a jobb térdedet, hogyha még nem elég erős törzs izomzata a kórizomzat. Jó? Föl is húzhatod a bal lábadat a combtőhöz, meg is foghatod bal kézzel. Ups! És rá is nyújthatsz. Jó? Majd engedd el. Gyere vissza. És megnézzük ugyanezt a másik oldalra. Bal. Jó. Itt is lehet elől a jobb láb. Be is húzhatod. És akár meg is foghatod lábujján. És rányújthatsz. Ezen még én is sokat dolgozom egyébként. Jó? Majd gyere vissza, és told hátra magad. Lefelé néző kutyában. Jó, nyújt a térd. Jó, majd ezt most azért mutatom meg, mert ez is egy nagyon jó rávezető gyakorlat. Az egylábos lefelé néző kutya fele. Tehát felrakod a sarkad a falra, jobb lábadat megemeled, és neki támasztod a spiccedet a falnak úgy, hogy látod ezt? Tehát, hogy a medence az nem kifele forog, hanem lefele. Jó, és próbáld meg a hátul lévő térdedet nyújtani. Jó, ez a medence lefele forgatását segíti el, ráérzel így erre a mozdulatra. Jó, majd most már forgathatod a medencét hátra, és le is teheted hátul a lábadat. Most én megfordulok, mert nem fogjátok látni. Jó? Úgy, hogy nyomsz talpárnával, jobb talpárnával, bal talpja lenne a földön, és nyújtozz lefelé a jobb karra aktívan. Ez egy aktív nyújtózás, ne engedd el így a karodat, hanem aktívan nyújtozz lefelé. Jó? Majd gyere vissza lefelé néző kutyába. Sarkak fenn a falon, és most bal láb emel, és spicc rajta van a falon. Medence lefelé forgat. Lélegezz. Jó, majd nyithatod a csípőt, és hozd hátra a lábad. Most megint megfordulok, nektek nem kell fordulódni, csak én vagyok ilyen fordulódós. Szintén tol a talajba a bal talpárna, jobb láb lenne a talajon, bal kézzel aktívan nyújtózz lefelé, hátra. És a medencét emeld. Ezt még elfelejtettem mondani. Jó, majd gyere vissza deszkatartásba. Ez egy kellemes mákasnyitás volt. Jó, majd keresztezett lábon keresztül. Gyere dandászanába. Jó, és
Tartsd a Dandasana. Pár lélegzetvétel erejéig. Jó, majd nyújtasz felfelé, és ahol éred a lábadat, ott fog meg, lehet ez a boka, vagy itt. Térd alatt egy kicsit, lehet ez a talpja, vagy hogyha nagyon hajlékony vagy már, és szeretnéd gyakorolni, ide rakhatod a jogatéglát, a flex térpipára látfej, és meg is foghatod, és nyújtsd rá a térdekre. És dőj rá. Majd emel a fej, kiverted a jogatéglát magad alól, majd fogd meg az egyik lábaddal, hajlítva, és szinkosd meg egy kicsit. Jó, itt is hozhatod minél jobban a térdet a vállra. A lényeg, hogy minél jobban ingasd meg a csípődet, majd cserélj lábbal, és itt is hozhatod a vállat térd alá, és ingasd meg medencét. Jó, majd megnézzük a Bhujapadasana téglával. Helyezd a sarok, tehát a kicsit nagyobb, mint csípőszéles terpesz, sarok mögé helyezzük a téglát. Megpróbálsz átbújni, szintén így a mutatom, a térd alatt, karokkal, és rárakod a tenyeredet a téglára úgy, hogy vállszélességben van a kezed, és megpróbálsz így szépen ráülni szinte a felkarodra, jó? És ha ráültél, akkor el is emelkedik a lábad a talajról, és ha már elemelkedett, akkor keresztezhetsz is. Jó, azért van a tégla, mert így sokkal könnyebben elemelkedik a csípő. Ha még nem elég nyitott a csípő, mint például nekem, akkor így sokkal könnyebben el tud emelkedni a talajról. Tehát még egyszer. Tégla saroknál, átbújsz, hajlítod a térdedet, leteszed a tenyeredet, ráterhelsz, elemelkedik a láb, keresztez, és nézzél előre. Jó, hogyha ez megy, megpróbálhatsz rányújtani a lábra, és átvinni a testsúlyodat hátra. Ez még nekem is egy elég nehéz mozdulat, de gyakorolni kell. Jó, majd tedd félre a téglát, és elengedjük a Bhujapadasana. Gyere hátra babapózba. Pihenj meg benne. Nyújtózz előre a kezekkel, legyen ez egy aktív nyújtózás. Kézujjak legyenek lenn a talajon. Majd gyere hát balra. Nyújtózz meg. Lélegezz. Jó, majd szépen gyere át jobb oldalra. Ott is lélegezz. Jó, majd gyere térdel a támaszba, és nyújtózd előre, szintén tedd le a lábfejet, kézujjakkal tedd le homlokodat a talajra, lélegezz. Majd megpróbálhatod azt, hogy a mellkast közelíted a talajhoz, tedd le az alkarokat, tedd le az álladat, hogyha leér, vagy ha már nagyon jó vagy, ebben nyitott a mellkas, akkor lerakhatod a mellkasodat.
szépen lassan. Gyere, feküdj a hasadra. És gyere egy bujangászanába. Lélegezz. Jó, majd tedd le. Fejlel. Nyújtsd ki a jobb kezedet oldalra, bal kézzel támaszkodj meg, és próbálj meg bal lábbal hátra menni. Hátra vinni a bal lábadat. Figyelj arra, hogy a jobb vállat közben lent van a talajon. Nem kell minden áron hátra vinni a lábat, és elég, hogy csak egy kicsit így ráfordulsz. Lélegezz. Jó, gyere vissza középre. Most a bal kezedet nyújtsd. Jobb kézben támaszkodj, és fordulj hátra. Vidd hátra a jobb lábad. Lélegezz. Jó, majd gyere vissza középre. És gyere fel ismét bujangásna. És most hajdd bele a tenyerekbe aktívan, és nyújts rá karokra. Lélegezz. Jó, majd gyere le. Fogd meg kezekkel bokáidat, és egy nagy belézésre gyere fel Dhanurasana-ba. Viresd a lábujjakat, legyenek aktívak a karok, lábakkal törekedj felfelé. Majd gyere vissza, és told hátra magad. Egy pihentető baba pózba. Jó, most lehetnek hátul a karok, nem kell, hogy nyújtózz előre, hanem csak pihentesd meg a vállaidat. Majd szépen lassan gördülj fel. Gyere deszkatartásba, és hozd jobb lábodat egy galambpózba. Behozhatod a medencéthez a sarkon, nyújtózz meg ebben az ászanában, és kényelmesen dőlj rá. Majd emeld a fejed el, és fogd meg a lábfejedet bal kezeddel, vagy beakaszthatod a könyöködbe is. Feljöhetsz selvőbe, vagy ez egy nagyon kellemes vállnyitó pozíció. Elteszed a hevedert a lábfejedre, megfogod, ott, ahol még kellemesen ki tudod rotálni a válladat, és ráfogsz a jobb kézre is, hogyha tudsz. Hagyhatod, ha meg tudod tartani az egyensúlyt. Nekem nem mindig megy egyébként. Például most. De még egyszer megpróbálom, aztán elengedem. Gyere le. Bontsd. Tartást. Gyere hát a deszkába. Majd gyere előre a bal lábbal. Ugyanígy. Kényelmes galambpóz, medencénél lehet a sarok,
Majd szépen lassan, óvatosan dönts rá. Lélegezz. Majd gyere fel óvatosan, lassan. Megfoghatod a lábfejedet, jobb kezeddel. Kicsit beljebb is hozhatod. Rákulcsolhatsz könyökkel. Megcsinálhatod a sellő ászanát. Vagy, amit az előbb én is próbáltam, lerakhatod a hevedert, és egy kellemes váll rotációval is foghatod, és bal kézzel hátra is nyúlhatsz, amegy. Majd engedd el tartást, vedd a hevedert, vagy a gumikötelet, a törülközőt, vagy bármivel megfogtad. Jó, és told hátra magad egy utolsó lefelé néző kutyába. Lélegezz. Most már ez a lefelé néző kutya egy kellemes pihenés. Majd nézz a kezét közé, és keresztezett lábon keresztül dandászanába gyere. És megnézzünk egy kellemes csavarást. Hozd a bal lábadat a medencéhez, jobb lábadat keresztezd rajta, könyöködet akaszd be a térdedhez, bal kéz jobb kéz hátul. Fontos, hogy megnyújtózz a gerinceddel, és csak utána csavarj kilégzésre. Ha ez nagyon megy, akkor megpróbálhatod a kulcsolást is térded fölött. Jó, majd szépen lassan bontsd a tartást, és válts lábat. Most jobb láb alul, bal láb felül. Kulcsolj. Nyújtsd meg a gerinced, és csak utána csavarj. És hogyha itt is szeretnéd, megpróbálhatod a kezek kulcsolását. Majd szépen lassan bontsd a tartást. Tedd a lábaidat pillangó pózba, cipész pózba, vadrászanába. Jó, és a lábfejedet egy kicsit forgasd felfelé, talpaidat, hogy lejjebb tudjon menni a térd. Jó, majd próbálj meg egyenes háttal rádönteni, ha megy. Majd próbáld ezt meg domború háttal is. Közben nyomhatod lefelé a lábakkal. Belégzésre emel a fej, majd kilégzésre kicsit mozgasd meg lábaidat.
Majd gyere egy kényelmes keresztezett lábú ülésbe. Igazítsd ki magad. Kész hát. A térden gördítsd hátra a válladat. És csak lélegezz. Figyeld a légzésed. Most honnan veszed a levegőt. Végezz néhány felkörzést, hogyha kellemes. Ha jól esik. Figyeld meg, hogy le tudod elassítani a légzésedet. Figyeld meg a szívverésed. Lelassultál. Majd térj át egy teljes tüdős jóga légzésre. Belégzés, has, mellkas, kulcscsont, kilégzés, has, mellkas, kulcscsont. Majd folytasd a saját ütemedre. Majd engedd el teljes jóga légzést. És gyere át egy kényelmes, nagyot fekvő savaszanába. Utoljára gördítsd hátra a vállaidat, fordasd meg a fejed. És pihenj meg. Savassanában. Engedd el az karokat, a lábakat. Engedd meg a gerincednek, hogy belesüppedjen a matracba. És csak pihenj meg. Majd szép lassan ébreszt fel magad a
mozgass meg az ujjaidat, kéz, lábujjaidat, lábfél, kicsit fejedet, majd gördülj át jobb oldaladra. És told fel magad jobb kéz segítségével. Egy keresztezett lábú ülésbe. Még hunyd le a szemeket. Dörzsöld össze a tenyeridet. Kicsit masszírozd át a homlokodat, halántékodat, arcodat, nyakadat, válladat. És óvatosan nyisd a szemeidet. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Szép napot!